Baka kumuha sila doon. Baka kumuha kasi tumitingin sila sa Marami naman nakakita yun. Budapest keletről felül a harmadik vágányra egy indultónál Sopronba, a vonat Soproni, csak Tata, Komárom, Győr, Csorna, Kapuvár, Szentőszent Miklós állomáson áll meg. Felhívjuk figyelmüket, hogy a vonatra a helyjegyváltása kötelező. A vonat vármegyedik lesz, nem lehet igénybe, ezután nem számítható. Tájékoztatjuk utasainkat, vágányzári menetben van érvényben. Győr, Csorna állomások között vonatmódú autóbuszok szállítják az utasokat. A vonatozó autóbuszokon a vasúti menetjegyek érvényesek, kerékpár és kerekeszték szállításra nem biztosított. Kérjük a vágánynál Tingin ko nakita nila yung mga race car Figyelem! sa taas. A harmadik vágánynál az L2 jeli felvonó mellett a peronon közlekedni, és a harmadik vágány és a Ba't nagagalit? lépcsőkorlát között kerekesztékkel Nagalit? közlekedni tilos. Binablog mo ba? Ha? Binablog mo? Oo. Kárpát-Szia Intercity vonat érkezik Sopron felől, a negyedik vágányra és indul tovább Budapest-Kelenföld állomásra. A vonat Budapest-Kelenföld állomásig nem áll meg. Felhívjuk figyelmüket, hogy a vonatra a helyjegyváltása kötelező. Marites! Marites! Founder ng Marites. Marites! Ng team. Buluslot. Buluslot. Marites. Marites ng Buluslot. Keleti pályaudvar helyett Budapest-Kelenföld állomásig közlekedik. Kérjük a vágány mellett vigyázzanak. G10 tayo, G10. G10 tayo. Saan? Dito, sakay. Tingnan mo natin yung G10. Ah, G10. Budapest-Kelenföld felől a harmadik vágányra Sopronba, a vonat Sopron, csak Tata, Komárom, Győr, Csorna, Kapuvár, Szentőszent Miklós állomáson áll meg. Felhívjuk figyelmüket, hogy a vonatra a helyjegyváltása kötelező. A vonat vármegyelésekkel nem lehet Team Buluslot. Kuya, bakit naman ang kwentuhan natin? Kaya nga? Okay na yan. Uy, a vonatkozó autóbuszokon a vasútmenetjegyek érvényesek. Ay pala, nakalagay yung tabaro. A vágánynál levigyázzanak. Figyelem! Let's go. Nag-alit siya tuloy. Brian, shout out Brian. Shout out Brian Urbana. 5:56 ng hapon. Mari na, madyan na igde. Uy. Habol na.
free wifi. Kahit musta na Ray? Ryan, kumusta na ba? Sa Europe na? Europe. Europe. Nasa LRT ako. Train pala, hindi LRT. Train. Train lang. Hindi ko alam. Tagal naman umalis. What's wrong? Shout out 3 million viewers. Musta lang kung dyan? Magandang gabi. Pamasahe, 200 po, ay 400 foreign. 400 foreign. Tagal umalis. Mga pito dito. Ha? Akala ko inspector. Ay! Ay, galing. Doon sa stage. 6:02 nga alis dito. 6:02. 2 minutes. Nag-aantay sila. Meron sa leg eh. Binili mo rin yan doon? Oh, Magkano? 2,000. Ganda. Ha? May Ayan. discount daw. 2 for 2. Eh, Tuesday. May mga discount siya. Kunwari, 40. Para may 600 oh. Bumili ka din? Ayan. Magaganda. No? May hurtas hanggang live doon. Maganda. 2K lang din. 2 for lahat. Sa kanila sa dapat Kulit ko yun. Ayan, tingnan mo yan. Wala ko, mga lulutuin din, puro adobo. May kami mag-iiwan. Wow! Saan kayo mag-uuling doon? Sa labas. May uling. Doon kayo magsiga. Kung makatagal kayo doon. Nakasilab ka na. Sido. Sa harapan. Pwede yun niya, bata na. Wala nang bata. Bang baboy yun. Titingnan natin kung anong laman. Kaya ba yun ang may tira? May oven doon. May ano sa baba ah. Meron sa baba. Papakulo. Kasi nga nasa baba ka nga pala. Hindi ko Bakit ka na lang dun? Tapos di ka